A 9 kapu ura, 0. fejezet. Eldháren gyönyörű világ volt. Nem békés, nem kegyes, de gyönyörű. A hajnal aranyfénye néha úgy ömlött végig a hegygerinceken, mintha maga az ég próbálná elfeledtetni a föld sebeivel, hogy valaha véráztatta őket. A tavak felszínén kékes köd lebegett, a mély erdők gyökerei között ezüst színű gombák világítottak. És voltak völgyek, ahol a virágok csak éjszaka nyíltak ki, amikor a holdfénye elég hideggé vált hozzá. Eldhárenben a szépség sosem jelentett biztonságot. A legfényesebb mezők alatt régi csontok pihentek. A legtisztább források fölött elfeledett istenek neveit vésték a kövekbe. A legzöldebb erdőkben pedig olyan lények jártak, amelyeket az emberek csak akkor neveztek el, amikor már túl sokan haltak meg miattuk. Ez a világ nem egyetlen népé volt. Emberek építettek városokat a folyók partjára, kőből, vasból és makacsakaratból. Királyságaik gyakran emelkedtek magasra, de ugyanilyen gyakran omlottak vissza a sárba, mert az ember rövid életű volt, és mégis örökkévaló dolgokra vágyott. Elfek éltek az ősi erdők mélyén és a csillagfényes tornyok alatt. Nem minden elf volt bölcs, és nem minden ember volt kapzsi, de a régi dalok ritkán voltak igazságosak. Az elfek emlékezete hosszabb volt, mint más népeké, és néha éppen ezt tette őket veszélyessé. Ami az embernek történelem volt, az nekik még mindig sebb maradt. Félemberek lakták a vadabb vidékeket, a rengeteg peremét, a hegyi átjárókat és azokat a falvakat, amelyeket más népek túl közel építettek volna a sötéthez. Volt köztük farkasvérű, medvevérű és sok más, akikről a városi tudósok szerettek vitatkozni, de akiket a peremvidéken egyszerűbben neveztek, azok, akik hallják, amit más nem. Voltak törpék a hegyek alatt, akik nem csak fémet bányáztak, hanem a föld emlékeit is. Voltak tengerjáró népek, akik térképein több volt az üres folt, mint a biztos partvonal. És voltak sárkányvérűek is. Ritka, félve tisztelt vérvonalak, akiknek ereiben valami ősi maradvány izzott. Kevesen születtek közülük, még kevesebben értették, mit hordoznak magukban. Néhányuk szemében arany vagy kék fény csillant, ha mágia közelébe kerültek. Mások bőrén apró, pikkelyszerű mintázat jelent meg a kulcscsontnál, a karon vagy a szív fölött. Egyesek tüzet hívtak, mások vihart, megint mások csak túl sokáig éltek ahhoz, hogy az emberek kényelmesen nézzenek rájuk. A világ azonban nem csak népekből állt. Eldháren vadonjaiban szörnyek éltek. Nem mind gonoszak voltak. Némelyik csak éhes, némelyik ősi, némelyik olyan régi mágia maradványa, amelyet senki sem tudott visszazárni oda, ahonnan kiszabadult. A lápokban lidércfények táncoltak, és aki követte őket, néha egy másik évszakban tért vissza, ha visszatért egyáltalán. A hegyek között kőbőrű vadak törtek utat maguknak, a tengerek mélyén pedig akkora árnyékok úsztak, hogy a hajósok inkább isteneknek nevezték őket, mert szörnynek túl nagyok voltak. A kazamaták még ezeknél is rosszabbak voltak. Eldháren földje tele volt elfeledett kapukkal, lezárt mélységekkel, régi szentélyekkel és olyan romokkal, amelyeket senki sem épített, legalábbis senki olyan, akinek a neve fennmaradt volna. Egyes kazamaták kőből voltak, mások gyökerekből, üvegből, csontból, vagy olyan fekete anyagból, amely nem verte vissza a fényt. A tudósok szerint ezek régi civilizációk maradványai voltak, a papok szerint büntetések, a kalandorok szerint lehetőségek, a túlélők szerint sírok. Mindegyiküknek igaza volt egy kicsit. Voltak kazamaták, amelyek arannyal csalogattak. Voltak, amelyek gyógyíthatatlan betegségekre ígértek választ. Mások nem ígértek semmit, csak megjelentek egy erdő mélyén, egy hegyoldalban, vagy egy kiszáradt tómeder alatt, mintha a világ maga nyitotta volna fel a bőrét. És Eldhárennek több arca volt. Novénia fényesebb kontinens volt, nem hibátlan, de rendezettebb. Ott a humanoid népek már régen megtanulták, hogy a vérvonal nem ítélet.
Emberek, elfek, félemberek és más fajok együtt építettek iskolákat, könyvtárakat, gyógyítóházakat és olyan városokat, ahol a tudás nem fegyver volt, hanem örökség. Aki Novéniában született, gyakran úgy nőtt fel, hogy a békét természetesnek hitte. Aki Noktunban született, az tudta, hogy a békét minden reggel újra ki kell érdemelni. Noktun sötétebb kontinens volt, vadabb, zárkózottabb, sebzettebb. Hegyei élesebbek voltak, erdei mélyebbek, falvai makacsabbak. Itt a régi gyűlöletek lassabban haltak, és a múlt nem könyvekben élt tovább, hanem határokban, hallgatásokban, tekintetekben. Noktunon az emberek megtanulták, hogy az erdő nem csak fa, a köd nem csak víz, a csend pedig sosem üres. A kontinens peremén falvak kapaszkodtak a vadonba. Kémény füstjük vékony fonalként szállt az ég felé, mintha jelezni akarnák, még élünk. A házakat újra és újra kijavították, a kerítéseket megerősítették, a kutakat sóval védték, a gyermekeket pedig hamarabb tanították meg felismerni a szörnyek hangját, mint a régi királyok nevét. Noktun neve nem volt mindig Noktun. Régen 2 név állt egymással szemben a térképeken. Noktár, az emberek kemény, vasba és kőbe kapaszkodó királysága. És Eredún, az elfek ősi földje, ahol az erdők nem csupán nőttek, hanem emlékeztek is. A 2 hatalom között olyan hosszú ideig dúlt háború, hogy a végén már a dalok sem értettek egyet abban, ki kezdte. Az emberek földet akartak, bányákat, utakat, erődöket. Az elfek a régi ligeteket, szent helyeket és gyökerek alá temetett emlékeiket védték. Ami az egyik népnek jövő volt, az a másiknak pusztításnak tűnt. A háború nemzedékeket nyelt el. Aztán jött Eredrán. Fiatal volt még, amikor felismerte, hogy apja nem a népéért harcol, hanem azért, amit birtokolni akart. Eredrán kardja gyors volt, és a villám úgy tört elő körülötte, mintha maga az ég is hallgatna rá. De nem ezt tette nagyjá, hanem az, hogy nem győzni akart. Véget vetni akart nép szenvedésének. Nem térdre kényszerítette Eredunt, és nem tagadta meg Noktárt. Ehelyett kimondta azt, amit előtte egyik oldal sem mert, hogy 2 vérrel áztatott földből nem lehet jövőt építeni, ha mindkettő csak a másik sírját akarja látni. Így született meg Noktun. Nem tiszta békéből, nem felejtésből, hanem kényszerből, bátorságból, szégyenből és reményből. Eredrán egyesítette Noktárt és Eredunt, de a föld nem lett azonnal békés. A határok eltűnhettek a térképről, de az emberek emlékezetéből lassabban koptak ki. Voltak falvak, ahol az új név csak új zászlót jelentett. Voltak erdők, ahol az elfek még sokáig idegenként figyelték az emberi lépteket. És voltak utak, amelyeken a kereskedők együtt jártak, miközben apáik talán még egymás ellen emeltek kardot. Noktun ezért lett olyan, amilyen. Nem egyszerű kontinens, hanem összevart seb. De még Noktun sem volt a legsötétebb név Eldhárén térképein. Voltak helyek, amelyeket nem rajzoltak pontosan. Régiók, amelyekről a térképkészítők inkább üres foltot hagytak. Tiltott földek, régi árnyak, lezárt határok. A világ szélén vagy mélyén, attól függően kit kérdeztek, létezett egy név, amelyet nem szívesen mondtak ki. Nyiktérosz. Egyesek szerint ország volt, mások szerint Rom. Megint mások szerint nem is hely, hanem valami, ami a világ alatt lélegzik. A legtöbb ember nem hitt benne. Ez általában nem számított. Eldhárénben ugyanis sok minden létezett attól függetlenül, hogy hittek-e benne. Sárkányról is beszéltek a régi dalok. Nem sárkányokról. Egyetlen sárkányról. A történetek nem értettek egyet abban, hol pihen. Egyesek szerint jég alatt, mások szerint hegyek gyomrában. Voltak, akik úgy tartották, már régen meghalt, csak a neve maradt fenn. Mások azt mondták, ha egy ilyen lény valóban eltűnne a világból, Eldhárénegén másképp járnának a csillagok.
Akik bölcsebbek voltak, nem vitatkoztak róla. Csak lehalkították a hangjukat, amikor szóba került. Mert Elthárán gyönyörű világ volt. Tele népekkel, amelyek próbáltak élni. Tele vadonokkal, amelyek nem akarták, hogy birtokolják őket. Tele szörnyekkel, amelyek nem mindig voltak olyan egyszerűek, mint a mesékben. Tele kazamatákkal, amelyek mélyén a múlt még mindig nyitott szemmel feküdt. És tele történetekkel, amelyek még nem kezdődtek el. Noktum peremvidékén, a fenyves sötét ölelésében 2 kis település állt egymástól nem messze. Az egyik neve Hollóvég volt, a másiké Vares. Azon az éjszakán még egyik sem tudta, hogy Elthárán régi világa éppen feléjük fordítja tekintetét.